an albatross. I'm an albatross. Na, sziasztok, én Matomix vagyok, és ez egy bejelentő videó lenne, hogy mostantól 720p-be fogom feltölteni a videókat, meg ahogy láthatjátok, nem laggol már a felvevő program, mert megcsináltam. Megrootoltam a telefonomat, és letöltöttem a Screen HCR Pro-t, az a neve. Na, de mindegy. A közeljövőkben láthattok tőlem vagy Terrariát, vagy Dream League Shotszert, vagy UFC-s gameplayt, de lehet, hogy kettőből, lehet, hogy háromból, de lehet, hogy csak egyből. És hát nagyjából ennyi, de Dream League Shotszerből vagy Terrariából biztosan, hogy lesz videó, az 100%. Csak azt nem tudom, hogy egyből vagy kettőből, vagy még esetleg az UFC-ből is. De írjátok meg, hogy miket szeretnétek tőlem látni. Majd csinálok egy Facebook csoportot, amit majd belinkelek a későbbi videókba. És oda ki lesz írva, hogy milyen videók lesznek. És majd lesz kérdezfelelek is, facecam-mel szerintem. És igen. Meg írjatok majd, kiírom, hogy írjatok játékokat majd a Facebook csoportomra, és akkor majd ott ti írtok játékokat, amiket vigyek ki, vagy amilyen játékot szeretnétek tőlem. Na, ez a videó ennyi is lett volna, sziasztok!